Ha megvan a cél, és ha sikerült azonosítani azt, rádión érkezik a parancs az éles rakétaindításra. A bal szárny alól hatalmas lángcsóva tör elő. A rakéta szinte lerobban az indítósínről, és megállíthatatlanul száguld a célpont felé. A rakéta gyorsan egyetlen fényes ponttá zsugorodik, majd néhány másodperc múlva hatalmas robbanással becsapódik a célba. A helikopter pedig szinte azonnal eltűnik a fedezéket nyújtó fák mögött. Amit láttunk, természetesen gyakorlat volt. Éles lövészet a Bakony-harci helikopterezrednél. A gyakorlat előkészítése napokkal előbb elkezdődött. A műszakiak gondosan átvizsgálták a helikoptereket és felkészítették a bevetésre. A lövészet reggelén azután lekerültek a védőborítók, a kabintetőkről és a fegyverekről, reggel pedig még egy utolsó műszaki ellenőrzés volt, hogy valóban minden rendszer tökéletesen működik. A hajózók már kint a betonon vették át a gépeket. Ennek is mindig megvan a maga kötött rituáléja. A guruláshoz szükséges levegő nyomása rendben van. A futószárak, épek, a töltésbe szedő berendezés ép, a rakéta felfüggesztő sinek, valamint az indítóblokk rögzítettsége megfelel. Következik a forgószárny bal oldalról történő ellenőrzése, a lapátok épek, felület rendben. A lapátokban túlnyomás uralkodik, ezt a jelző szerkezet mutatja. Most jelenleg a fehér része látható, amelyik azt bizonyítja, hogy a lapát épp, nincs rajta repedés. Ebben a munkanaplóban én tanúsítani fogom az aláírásommal, hogy a gépet átvettem, azt a repülésre rendesen előkészítették, és ez gyakorlatilag garancia arra, hogy ezzel a géppel repülés közben különösebb probléma nem lehet. A dokumentáció aláírása után irány a kabin. A repülés vezető végrehajtja az úgynevezett időjárás felderítést. A Mi-24-esben ketten ülnek, elől a fegyverkezelő, hátul pedig a gép pilótája. Hajtómű indítás előtt be kell kötni a hevedereket és az ejtőernyő csatjait is. Torony a 401-es kérindítást. Először a segédhajtómű sivít fel, majd a két Izotov gyártmányú gázturbina is elindul, egyre gyorsabban forgatva a rotorlapátokat. A helikopter még vagy 2-3 percig egy helyben áll, ameddig a rendszerek elérik az üzemi hőfokot, és ameddig a személyzet még egyszer ellenőrzi a műszereket. Amikor megjön a rádióengedély, a 11 tonnás helikopter meglódul és kigurul az állóhelyről. A gépek azután sorban felszállnak a betonról, egy kicsit egy helyben függeszkednek, majd átrepülik a Szent Király szabadjai repülőteret, hogy annak túlsó végén ismét leszálljanak. Biztonsági előírás, hogy a felkészített helikopterekbe csak itt, több száz méterre a többi gép állóhelyétől és az üzemanyagtárolóktól szabad betölteni az éles fegyvereket. A fegyverszolgálat katonái közben előkészítették a helikopter nehézgéppuskájába a hevedereket. A 12,7 mm-es lőszerek közül minden harmadik foszforburkolatú, úgynevezett nyomjelző lövedék. Ez segíti a célzást sorozatlövés közben. Az előkészített lőszert azután a Mi-24-es oldalán lévő tartályba töltik, gondosan elrendezve a hevedert, hiszen a géppuskatorony lövés közben hihetetlen sebességgel fogyasztja a töltényeket. Egy-két tekerés a kurblin, egy kattintás a riglin, és a géppuska kész a tüzelésre. Erről a géppuskára annyit kell tudni, hogy valóban 4 sűrű, 12,7 mm a űrmérete, tűzgyorsasága 4-5 ezer lövés percenként, lőszer javadalmazása 1470 lőszer harci alkalmazáskor, desszant változatban 750 darab lőszer. Lőtoronyba van beépítve, ezt a lőtoronyot el lehet fordítani jobbra-balra 60 fokra, illetve lefelé 60, fölfelé a forgószárnyak miatt csak 20 fokra. Ezt a rendszert az operátor kezeli, számítógépen keresztül tudja végrehajtani a pontos célzást, illetve alkalmazhatja a helikopter vezető is, ebben az esetben a géppuska hoztengelye megegyezik a helikopter hoztengelyével, és így hajtja végre a célzást, az
helikopter vezető előtt található PKV célzókészülék segítségével. 4 csövet azért alkalmaznak, hogy a töltés-ürítés folyamatát meggyorsítsák. Tehát az egyik csőlő, a másik tölt, a harmadik ürit, ezzel érhető ez a nagy tűzgyorsaság. Amúgy 400 lövés fölött nyáron 25-30 perc hűtést kell alkalmazni, télen ennél valamivel kevesebb. Ez a V5K gyújtó. Így néz ki, itt ad egy szúrólángba. És itt lehet látni a rakétán belül, ott indítja be a töltetet. Hátulról még visszafele az egész, és egy központa is itt ad sugárral. Mossa ki maga előtt a páncélt a kumulatívnál. Ez repesz? Belőle 128 darab apró repesz lesz. Ezeknek a rakétáknak a hajtóműve 0,8 másodperc alatt kiég. És utána már lendületből megy a dolog elő. Az irányítható rakéták azok kimondottan páncéltörő rakéták, 1000-től 4000 méter távolságig alkalmazhatóak. Páncélátütő képességük 500 mm, merőleges becsapódás esetén. A Mi-24-es félelmetes tűzerőt jelent, a szárnytartók alá összesen 1,5 tonna súlyú fegyver függeszthető. A gépet alapvetően páncélosok elleni támadásra tervezték. Közben kint a hajmáskéri lőtéren előkészítettek néhány kiselejtezett T-55-ös harckocsit. Ezek lesznek a céltárgyak. A feltöltött és felfegyverzett harci helikopterek egymás után emelkednek a levegőbe. Iránya célterület. A Mi-24-esek néhány perces repülés után érkeznek a célkörzetbe, a Bakony déli lejtőjén húzódó több kilométeres lezárt tüzérségi lőtérre. A gépek egy része a párás időben néhány kört ír le. Rakétát csak a pontosan felderített és azonosított célra szabad indítani. A fegyverkezelő a helikopter orra alatt lévő optikán keresztül látja a célt. A régebbi Falanga típusú páncéltörő rakéta 1-4, az újabb Sturm nevű pedig akár 6 kilométerről is indítható. A rakéta közel 20 másodperces száguldása alatt a fegyverkezelő a célponton tartja a célzókészülék szálkeresztjét. Ennek alapján a fedélzeti számítógép rádiójelekkel pontosan a kijelölt helyre irányítja a rakétát. A Mi-24-es első példányait még 1972-ben gyártották az akkori Szovjetunióban. Azóta a világon számos helyen bevetették ezt a típust, Afganisztántól a Közel-Keleten át egészen Nicaraguáig. A gép jól vizsgázott a kritikus időjárási viszonyok között is, bár ma már nem tartozik a világ élvonalába. Nagy sebessége és nagy tűzereje miatt azonban még évekig el tudja látni alapvető feladatát. A honvédség nem hivatalos adatai szerint az újabb típusú páncéltörő rakétákkal a gyakorló lövészeteken 95%-ot meghaladó találati arányt sikerült elérni. Lassan bealkonyodott a Bakony felett, mire az utolsó helikopterek kiértek a célkörzetbe. Az egyre növekvő félhomályban már csak távoli villanások és dörgések jelezték, hogy még dolgoznak a harci helikopterek. A rakétakonténerekből gránáteső hullott a céltárgyakra, majd a fedélzeti géppuska ontott hosszú sorozatot. A különös tűzijáték is, mintha azt jelképezte volna, hogy még korán sem áldozott le a harci helikopterek napja.